Na, szavaztok gyerekek! Én vagyok a Mr. Kockának itten a játékos társa. Másik Mr. Sanyi. A Sanyi. A Sanyi, én bennám vagyok, másképp nem is tudok. Ne, szépen. Ezt egyszer fölvettem titeket. Cocaine. Hogy érzed magad? Hát, harcolok. Te vagy a kac? Te vagy a kac? Na mi van? Sárdor, Urbán Geci, hallod, te vagy a kac? Me? Te vagy a kac? Milyen klassz vagy te már megint. A szerverem fejti kac. Most lépek majd még talán be. Jó. Talán. Kinyírtam addig a kac. Üdvözlöm a troll geciknek. Szoptatem a télis boly. Azt te! Fújt föl a kezedet. Geci, nem beflessed? Nem nyírt ki azért, raffináltad ki azért. Mi a faszom volt az? Merre jössz te homár? Hónat, hogy a kacot le kéne nyírnom először. Jó, az megy középről. Csorton megy főfele. A kezdőre. Elmondtam, hogy ne lőjél engemet, nem raktam le bombát direkt. De azt te nem tudlak összevesz. Hallod, ez faszapó. Öljön meg benne, öljön meg. Hallod, azt látod, Geci, fejbe lőttem, ilyen nincs, bassz meg, mi a kurva anyja van? Láttad? Húsztan Megérdemel. fehér, a rohadás nem állna bele a nyakcsikójájába, a rohadt Geci nyomorik. Megérdemelted. A rohadt Geci Iván vállal. Ugyanarról megy. Hallod, fejbe húztam AVP-vel, bazd meg. Hallod? Ezt a geciséget, bazd meg, ezt a geciséget. Lővitek ám még mászik a fasz a lakodalomba. Ugyanarról megy. Aha, ugye? Te mit bújtálsz már ottan? A longon megy. Short. Short. Gyere előre, gyere. M4-jel van. Már ott van. Desert. Hallod, nem talál... Hogy a gecibe van, bazd meg! Szuka. Ezt a nyomorékot láttad, geci? Ahogy láttad? Hát, az nagy VH volt. Mi? Az nagy VH volt. Azért látod, hogy meggummoltam. És mindig pontos a lövéseim, bazd meg. Hát a VH-t is le tudjuk valahogy győzni. Valami AI ez inkább, bazd meg. AI. Meg akarom lőni? Látod pont? Miért lövöd el most az első? Láttad? Az szép volt, hogy tározott közben. Geci, ugye, hogy a közel. Érdekes, hogy téged kikaplak, de ezt a faszomot nem bírom. Nem talán
anyádat. Amiga, fazia. Szuka. Ja cię widzę. Kocka geci, honnan? Jaj, megkerítje a rohadt. Gyere, nyomjad, nyomjad! Nyomjad! Mire várunk? Geciskés. Oh! Hát pont nem volt felvételben. Én nem. Csak vissza. 140 HP-t szereztünk, Geci. Pluszban. Hát 1600 kád. Hányan vagyunk? Valahogy nem mer kijönni. Ez bazzeg, ez kibaszott UV-ház. Nézem. Hallod? Figyeld, hogy tudja már hova kell dobni? Rajtad van, ne kiugorjál. Várjál még. Várjál. Nem mer Megy kijönni. vissza. Megy vissza. Jó, most mi akar kerülni? Sortról megy. Menj vissza ára. Haladjál, mert már fenn van állkálva. Rebellek egy. Hoppá! Apály, vagy apály! Nem rakadtam most? Kac. Férről, kac. Egy helyre, jön homidjak. Csak és ki lehet a Sándor! A Sándor ellen! Az Ipsa! Anna siga. Ne pofázó, ugye? Apály vagy. Ó, geci! Ó, no, zumed csak, geci! De te error vagy. Ez mi volt? De látod magadat, ahogy kinéző? Hogy? Error ír ki helyetted. Nincs ott egy ember, hanem csak error A ír ki. skin bekapcsolta biztos a szerver. Az hogy? Mondd már el nekem, takarásba voltam. Láttalak amúgy. Csak a fejedet láttam és ráthúztam. Amúgy meg meglájzad úgyis felvételben. Összevágom a felvételeket amúgy, hogy meglássuk, hogy lesz. Annyira nagy sok tárhelyet fog foglalni. A 9-es szériájú processzor. Az egy helyről, amúgy ki is vettem a kis férget. Na most szerinted merről van. Én most szerintem, föntről van föl. Engem flash-el, bazd meg. Szóval akkor ki megy, mert tudom, hogy hol van. Ugrottam már, bazd meg. Hagyja fűjték, Geci! Ó, ez jó volt. Kezdek visszajönni a mester. Az igaz, egy hétig nem csézek, Geci, ma alig bírok játszani. Majd mondjad, hogy merre jön közben, mert nekem tőlem bárhonnan jön, csak szó egy merre jön. Én nem tudom merről. Nem tudom már. Elhagytam. Ez Geci, buzi.
Annak egy kus. Most legyen kisfiam. Kuká! Iskolába kéne lenne vasárnap. Nem fogod be a lepses pofádat, hogy ki van Jó, jó, nyelven. jó, jó, jó. Nem erről fogom. Ú, gecikbe vásároltam. Geci, hallod? Ez ki sem mozdult, az csak a fejt lát a pak már fej. Fönt van, mi az AWP-zik. Jó, nyugodtan. Röviden. ...34 HP. Kimegy. Na? Uglóba megy, kimegy. Yeah! Na mi van, he? Szétbasz az ideg. Megnézzük, hogy közel van. Akkor úgy. Röviden jön. Már lövi, az igen. Röviden jön, bátyja. Mentő. Hallod, gyöngétbukót a gyerek, ami észrevetted? Á, nekem mindegy, fejbe küldtem. Takarodjon innen. Mi az? Majd nézd meg. A táj vagy. Hoppá! Hol lesz? Ne is ide. Már meg. Valószínűleg a klappsal vagyok. Termina el último. Késelünk egyet? Gyere! Ó, geci. 2, 1. Ez igaz, aztán... Mi a fasz volt ez? Fölülött a balcsőp. Что? Ó! Ó! Bazeg, másik kilépett. Kac, hol mondják, megy hosszú. Menjen. Érdekes. Láttak, tudtam, hogy éreztem, hogy jöttél, bazd meg. Hogy haladod be? Most elvileg talált a CFG, majd pontosabb előtt. Nem tudom, mennyit csés részünk lesz, bazd meg, de rááll. Lesz kell. Ez jó szkóp. Meg kell féleget. Akarod? Hosszú jön a kac. Jó van. Flash a kezébe, vigyázz. Igen. És meg van nyomva. Hosszú. Hosszú megy. Röviden. Már nem van kezdve. Az igen! Ugye volt? Miért a skin nekem amúgy? Nem tudom. Ой, я мало так не умею. Hopp, hopp. Egymás ellen? А у меня пинг, я не могу. Na, csikard meg!
Ennyit szedtem be. De nem látom, bazd meg, az az error geci miatt. De szép volt a Lose control. Geci, 60 mínusz 62 HP. Te kis köcsög vagy, igaz? Elkapott a hat. Hogy? Hány HP vertem le, amúgy annyit vettem le? Láttam azt a mocskos kis ugrálós fejet. Lose Én control. még nem látalak, bazd meg, csak egy error számú. De nekem mutasd ezt. Bazd meg. Nyomj egy ilyest is megnézed. Még kettő, és kettő számos egy Hova bizonyra. mész? Halacom lesz, nézd a kurva száda, gyere ide! Igaza van, azt kicsisztál! És így raffinált kis vagy elnéztem. Hallod, mi a geci? Az úgy hívod a gyereket. Lose control. Levegőbe geci. 35 HP-m volt elhitek. Én tudom. Szabad kell késelni. Basszom is itt áll. Hányan vagytok, te? Azt Ah, tudja, melyik kac? Nem, ami török geci, vigyázz. Vigyázzak. Hello! Hello, az Teddy volt. Segíts a másik úton. Közép. Ja, az te vagy. Micsoda, Aru, gyere be a kapun! Fönn van. Fönn van. Hallod? Hoppá. Hány HP-n maradt? 11. Nem mondod. De. Az mi volt, geci? Fejébe robbant. Oda fogsz már. De videóztad legalább? Le, mint a szar. Ami már egy körülbelül már nem. Ó, faszom, geci, bekaphatod. Kapura teketem a helyet, így más nem. Képes tudod? Hát nekem azt mondod. Röviden mennek. Ja. Lose control. Szerintem el 2 oroszláig lesz, sikerül megvágnom ezt a rengeteg részt, bazd meg. Átjön. Ő nyomul a kac? Ő röviden megy, röviden megy. Előjön. Oda-vissza játszik. Itt a kac. Vigyázz. Vigyázz. Itt van egyből a ládáknál. 4 láda van. Ó, 64 HP. Flash, flash. Hülye gyerek, miért lövöd a lőszer? Flash! Kac kilövi. Nagyon mindjárt kac. Valahogy mondják a magyarok, hogy YouTube-e. De. Ne pofázz. A kurva anyád, hát hallod? Geci, hát ilyen nincs. Ki a fene, nem eszik meg a macskos szájukat. Dickhem, mi a faszomat csinál ez? A ró kurva anyátokat. Te meg a jeo vagy, bazd meg. Hallod, geci? Suka blie, hajde! Rohadt mocskos gecik. Hallod? Bazd meg ezt a gecit. A rohadt geci DPI meg nem érzékeli normálisan most az a...
Hallod? Geci! Ezt a geciséget. Bekaphatod te is a nokedlit. Szereted kicsomagolni a kolbászt? Hát mi a faszom van, baszd meg? Ez mi? Hallod, geci? Hát beszarok, te meg ne béhapolja. Menj a gecibe, hallod, rálőtt a... Vigyázz. Középütt van. Hát ez mekkora mocskosság, geci volt. Geci, négy halálom van, egyet se lőttem, menjetek már faszomba. Mr. Kocka nem maradt. 300 a pingem, geci, vagy az FPS. Tehát az a csé, az nem valami nagy rendszer követő el. De már hallom, az AVP csattog. Geci, egy killem van, her, menj már gecibe. Annyira el vagyok szokva már csétől. Yeah! Mit kempelsz ott? Másik mocskos geci AFK-zik? Bemelegítőkör. Na most mi van? Mindenki AFK-zik? Nem kell zenét hallgatni, meg az Isten faszat mondja. Yeah! Vagy te mocskos állat! Hackeltem, azt mondod? A faszom! Haj, meg ijeszgetsz, he! Hallod, azt hogy ugor, azt hiszem jött valami bazzeg. Láttad ezt az ugrást? De szerencséd volt, bazd meg, hogy nem enged kilőni. Na már kezd... Kipukkant. Még mindig a... Itt ma meleg van, geci, süti a hátamat. Hajde, szuka blie, hajde! Dick, mi van vele? Gyere, apáé vagy! Ez mi volt már, geci? Ja, de most atom, az jó. AFK-zik. Az mi? Na, az csak egyet klikkeltél, geci. Hallottam a kliknek a hangját. A mechanikus billentyűzetnek a hangját hallottam. Az mi volt, geci? Meg se mozdultam, meg se rántottam, geci. Ti nektek aztán végetek lesz, mint a véres urkának. Ki leszel szarva, geci? Mocskos állat! Aki urvanyárat nem láttalak, bazzeg. Annyira zöld a célkeresztem. Hát az a utólag, hogy lenyomtuk a fücsorékkal, bazzeg. A kurva anyját, hát mi a fasz? Mikor lőlek tégedet, bazzeg, beragadok, nem tudok menekülni. Nem vettem le HP-t. Ez mekkora mocskosság, geci? Észrevettem, hogy kicsit búgol a map. Egy kattintás.
Látod? Nézzek, egy klik. Föntre húzom. A konfiguráció, jó? Érted? Apáé vagy. Dick, menj már a gecibe, he! Az egy raffinált... A kis raffinált, he! Ahogy ezt a macskos lábadot tennél a ször. Ez amúgy megy felvételbe, úgy csináljad. Mint a Rainbow-át, bazzeg. Tudod mi a kemény? Flash-sel vert fejbe, geci. Flash-sel, gyönge. Azt a mocskos szállat, mik azok is, hallod? Ezekkel úgy nem lehetsz. Ez most egy kicsit unalmas kör amúgy, észrevetted? Nagyon unalmas. Na vagy arra raffinált kis buzi vagy, bazd meg, hogy hihetetlen. Mi a faszom? Azt te már nem bírlak fejbe lőni, geci, annyira be van... Bozod, megijedtem ezt a gecit, ő! Na már megint ez a kettő. Nézd a hülyét, bazzeg, nem veszi észre. Na. Na bazzeg, kettő. Babáé vagy? Bazd meg. Mi a tököm, he? Bebugott nekem a csé, geci. Hallod, nekem gyöngén bebugott, majd felvételen úgyis meglátod. Jó, geci. Jó, ez már azért szépen kéne ám. Nem kell ám használni a VH-t. Hallod? Na, amúgy veszi az én hangomat? Veszi. Na, szavaztok gyerekek, amúgy a Bernát, az én nagy VH-s köcsög, szerintem ezt a csatornát is felejtsük el. De most miért? De miért? Nem miért? Hát mert VH-zik. VH-s köcsög és erre nem figyel. Hallod? Gyere már át hozzám. Minek? Mi vagy te, Sziasztok, Céci? hát én Bernát vagyok, és az ipsá, az egy nyomorék faszopom. Ekkel, de a jobb a statom nálad, köcsög, 5 halál, 1 kill. Há, szar vagy. És VH-zik meg minden ott állítja. Azt hiszi, hogy valaki csinálni akar itt a YouTube csatornát, mit tudom én. Nem sikerül. Én most kezdtem a csét. Én nem tudok kettőt se lőni, érted? Nem tudom mi a fasz, ezt még bandikamot használ a gyerek. Adok be rízet. Az a annyi minta vagy. Ich dinám kettő, ne húzz. Most bemegy közép. Jó, Dike! Mind a ketten errorok vagytok, a kurva szátokat! Nem bírsz ember maradni, te errorozni kell, Nem tudom, mi a Jaj. faszom van így, gyöngyösöm! Nem enged az AVP-t a gecihe. Az mi csúnya volt, geci. Ne dobálj itten a dolgokat, mert ábrát csapkodom. Másik. A részek úgy van már. Állat így vagy. Ó, 29 HP. Te is erről vagy, te faszapok. Én.
van? Mi van Suka itt spinu, jön? brother. Suka Fuck. brie. Bitch. Bitch. I'm Bitch, afraid. motherfucker. Wow! Pusztít a memer kocka! A jó kurva anyját mondjad neki. Ribanc, migráns, zsiráf, anyádat. Mondjad. Másik oldal itt fog. Ó, mínusz 30 AP, aj, az urbánka. Elárultad a titkos nevedet. Wychamy, robaj. A mocskos keci. Ó! Suka Hajde. bije! Suka bije, hajde! Tudtam olyan No csalódni. конечно, твои. Az anyádéke ugatni, bazd meg, rohadt migráns köcsögök itten. Rohadt orosz. Faszomat. Hallod, ez a faszom levet megint 28 HP van. Igen, akkor dobogok egy flashbanget. Geci, hallod? Ó, az úgy vörös. A hankalával meg nem találok én semmit. Anyádat. Suka ублюдок. Te zsiráf. Ki lehet így? Csak a Sanyika. Kurva. Ó, belenéztem a gránátba, kurva anyját. Mínusz 20. Figyelj! Fuck! Elszaladtál, buzi gyerek! Buzi gyerek, nem bíz a bőrödbe? Hát tényleg miért beteg a kis párna? Hát a húzatot kapott! Jajjaj. Csoroszimás, csoroszimás. Jökka még Jaj, el. csóra már jön a gránát. Nem gyűjt. Ajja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 j. Ajajajajajajaj, apá. Wychamy, robaj, говорю. Ez ilyen nagyon mocskos, amit főbaszom az aját, és nem bír lőni. Hozzávalogok egy gránátot az anyját. Hon van? Aztán, ó, van meg. Azért mínusz 35-öt oda vehettem. Ott van hátunk mögött. Az ipsat arról, az ipsat Мы arról! хули вдвоем вышли. Hello, hello, hello. A kurva anyádat az a szőrös bajszú, zsíros talpó geci, hely! Nem sem főrögletem macskát szarni. Fordítva mondtad, te állat! Zsíros talpú. Kinek zsíros a talpa? Hát aki... Tudod mit nem próbálják ki, geci? Tudod mit nem? Hát kembe magad zsírral, bazd még a talpadat és az a jó szőröset, és menjél be a fürdőszobába. Hát ejtatni ezt, te mocskos geci. Jaj, nem áll. Hallod, fejbe lőttem. Hát, az error, hun lőtted fejbe. Fejbe lőttem pedig. Hát de hol látod? Error az egész. Hát középüt. Ez épült. Ez kevés. Gyere, itt van, itt van, itt van. Hájde. Молодец, в спину. Hello, hello. Nem a nevedet kérdeztem, te faszokó. Hallod, ezek a törökök engem megülnek, geci. Ne kéreges, menjél dolgozni, bátyja. Itt zoomolom, geci, hallod, nem bír velem, bazd meg. De rittig ott megy a... Hallod? Nézzük az ipsát! Az ipsa pusztító! Az ipsa király, másképpen Urbán Sándor! Это мистер Контра, выхавай, рубай. Üdvözölj a nézőknek! Szavaztok. Basztok! Geci! Jött a Kula bácsi. És geci, ne bújj! First De one! bazd- De nem tudom bazd meg, hogy melyik őtök az. Mindenki errorozgat meg. Wow. Wow. Ó, Headshot. Ты придурок, я тебе фамилию вырубаешь, выхавай.
Anyád, igaz mekkora bug volt. First blood. Szép! Fél gránátot fogok kezdeni. Play. Minusz 31 rá. Az ipsa a király! Где такой? Бай говорю. Tényleg? Mint a zombi a Minecraftban. És kibannolt a geci. Kibannolt a geci. Hú! Hát ennyi volt szerintem a Source-ból. Verebek, Felvétel. Hát én ezzel nem tudok játszani. Es mi cielo, mi luna, mi única fortuna. Ay, bonito, papito, mi alma te llama. Papito, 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 papito. Geci! Ez jó lesz, benne lett a felvételbe, geci! Kibannolt a szerver, baszod. Igen? Na, ezt meghagyom.